Sziasztok, srácok, benne már fogom mutatni, hogy kell játékot csinálni. Először is kell tölteni ezt, a Struts for Unity-t, és Indraf, ez az enyém. Ez az Update 1-es. Na, ez nem dől el. Minden jövök. Nem bírtam csinálni, és itt van ez az egész, és itt kiírtam egy ilyet, hogy segítség. És két playerrel lehetett, de a bétában mással itt lehetett. Itt az egyik játékos karakter, Play, vele 5, mindjárt követem. Ez véletlenül volt. Egy kísérletet végrehajtottam, és az miatt került ez be. De ez egy glitch az egész. Na, akkor nem ilyenkor... Mi? Már visszavált. Mi? Hát akkor az... Például az, és ide is lehet például beírni azt, hogy nem tudom, praktikusnak négy, de hát egy kirakilom, Shirumá, Shidibéja. Nem jár vele. De hogy ha megnézed, az relatív löknek, de az önmagában látszódik. Szóval, ja, így lehet ezeket lókolni. Lehet beszélgetést ejteni. Ez bűnő. Figyeljetek, meg kell törölni. Na, és most például csináljunk egy játékot, mindenki amúgy ilyen verzióban lesz, amikor először játszik ezzel. De quit. És az első lépés create nav game. Oké. És itt van, és itt vannak ezek. Hogyha lerakok egy ilyet, akkor nem tudok, akkor el tudok indulni randomra. Random lerakott a pálya egy embert, bro. Mindjárt az betölt, és nyernem kell. Én nyertem. De hát, például akarunk csinálni egy ilyen kalandosabb pályát, akkor megmutatom, mi a teendő. Elsősorban ugye a karaktert, Mr. Jackson-t itt van. Őnála kell egy ilyen terrain editor, és oda azt ott fel kell húzni, így, szépen. Oké. És talán ebből lesz angol szinkron is, de hát, hogy angolok is tudják majd, ha minden jól megy. De hát, hogy ilyen angol-magyar féleség. És hogyha lesz angol szinkron, akkor az már rengeteg megtekintést fog elérni, mert angoloknál is elérhető lesz. De az ingleseknél lehet, hogy elérhető lesz. Oké. De hát, hogy ilyen kaland. Erről beszélek. Szóval a haverunkat ide át kell tennünk, és meg kell csinálnunk, hogy karakteres legyen. A másik haverunkat, aki meg itt van, bent a Mujai kőknél, azt meg kell fogni, és nem duplikálni. Meg kell fogni. Rá kell... Hé! Mindjárt felrobom a kávéfész, majd nem tudom. Oké, és ezt is törölni kell, és play. És akkor itt vagyunk, és itt tudunk ugrálni, meg minden. És akár tudunk olyat is, hogy most lehívok egy ellenfelet, várjatok, például. Itt rányunk erre, és spawner, itt van spawner, és ezt kell megfognunk, apply, és tudunk ellenfeleket leidézni.
ilyeneket. Így, és akkor most már játszunk, és így itt vagyunk, meg minden, ugrálunk, minden jó, és itt megjelenik valami egy hasonlásunk jel. És akkor így már nem unalmas annyira a játék. Szóval, ja. Szóval így bam, bam, bam. Úgy kell, hogy nem halljunk, és meg tudjuk ölni mi, inkább ők. De így meg tudnak ölni ők is. Szóval szerintem ezt így elvesszük, és tegyünk ide egy hasonlásunkat, és spawnoljuk le ide. A tutoriálban majd mindent megtaláltok, de én is segítek. Enable ad item, de hogy mit dobjon ki, például ebből ilyet, ebből meg 4-et. És akkor play. És hogyha megöljük most őt, Várjátok, futok. Őt kéne megölni. Őt ott, igen. Te vagy az ellenfél. Restart szerintem ez így nem fog működni, szóval kéne egy fegyver. Például nézzünk valami, itt emberek vannak, Victory pont itt ilyet például, tegyünk oda le egyet, azt annyi, ezt így fel kell venni, és akkor van. Oké, és akkor ezt kidroppolja, ugye, ahogy mondtam, és akkor így már lehet több, és akár ezt is váltogathatom, vagy beleteszem ezt ide, és a társimban meg a kardot elő tudom venni, és például ebben a kezemben meg a fegyó, és akkor társimban van ez, de akkor nem, akkor a fegyó lesz a társimban. Akkor eltűnik a fegyver. Na, az lényeg, hogy így kell csinálni, hogy valaki droppoljon, és hogyha azt akarjuk, hogy fordítva legyen a harc, de hát, hogy ő fogja majd minket, akkor így rányunk erre. De ő erősebb ugyanán. És például a healt, tehát hogy mennyire legyen gyors, az életét nem lehet változtatni, de hogy mennyire legyen valaki gyors. Például mi, itt ez, és itt a heal points, amúgy ezt átállítsuk erre, és a speedünket át tudjuk állítani 50-re, és akkor így megyünk egyet, és így mozgunk egyet, és már Hawaiion vagyunk. Tehát, hogy itt csak úgy látszik, mint a simán futnánk, mert be lehet állítani az ugrást, meg a futást, meg az ilyeneket, de mintha csak Hawaii-ba lennénk. Mi vagyunk Sonicok, figyeljétek! És amúgy, ja, de a HP-et be lehet állítani, az a heal pont volt. Szóval mi fogjuk előbb megölni. Így lehet bárkit kivédezni, és most látjuk, nem droppolt semmit, mert néha nem droppol. Na, ennyi volt a videó. Amúgy várjatok, szerintem amúgy még csináljunk vele. Végig meg volt állítva. Az a lényeg, hogy megmutatom, hogy kell droppolni, meg minden, meg hogy lehet, hogy lesz angol szinkron is ebből, vagy lehet, hogy megállt a videó, és közben látszódott minden. Ha látszódott, akkor jó, de ha nem, akkor sajnálom, de nézzetek tutoriált, mert én már megcsináltam minden tőlem telhetőt. Ezeket a falakat, hogyha nem láttátok, azt most gyorsban így megmutatom, hogy kell létrehozni ilyen falakat, hogy gyors minden meg legyen. Hogy így bam, lehessen így kifutni, mert hogy a heal, de hát így látjátok, hogy milyen sok HP-n van, azt hogy kell beállítani. Na, menjünk. Elsősorban a falakat mutatom meg. Itt rá kell nyomni erre, a ikonra, erre, és itten a terrain, és így amúgy erre a barkácsosra kellett rányomni, erre. Ez a plusz kép mellett lehet így csinálni, és a healt azt úgy lehet beállítani, hogy rányomunk például rá,
És itt a speed-et itt állítottam be, és itt a heal point, neki legyen mondjuk 270, és akkor így lehet. Na, sziasztok!